Jó estét kívánok kedves nézőinknek! Ez az Oxigén Televízió esti híradója június 7-én szerdán. Tanúszodák épülhetnek a sziget közben, 2500 tonna illegális élelmiszer hulladékot etettek meg csalók egy sertéstelep állataival, és újra a Himalájába készül Szőnyi Ferenc ultrafutó. A részletek hamarosan jönnek, de előtte nézzük, hogy melyek lesznek kiemelt témáink ma esti regionális híradónkban. 28 millió forintból újult meg a Szentlélek tér Győrben, új burkolatot és közvilágítást is kapott a terület. A 8 nő volt a közönség kedvenc darab tavaly a Jászai Mari Színházban, a Tatabányai Társulat évadzáró ülésén kiosztották a szakmai díjakat is. A nyári szünet előtt még összegyűltek a győri Audiétó KC utánpótlás játékosai is, több korosztály is bajnoki címet ünnepelhetett a szezonban. És marad a száraz, nyárias idő, a következő napokban is adásunk végén jövünk a részletes időjárás jelentéssel. Megújult a Szentlélek tér Győrben, a területen kicserélték az elavult burkolatot és a közvilágítást is modernizálták, a beruházás közel 28 millió forintba került. Körülbelül 3 évvel ezelőtt kezdték meg a nádorvárosi temető előtti tér felújítását, az első ütemben díszkivilágítást kapott a II. János Pál pápa szobor, és megújult a szobor előtti burkolat is. A beruházások folytatódtak, most pedig már ezen a modern, megújult burkolaton lehet besétálni a temetőbe, vagy éppen a templomba. A régi töredezett burkolatot cseréltünk beton térkörre, mai kornak megfelelő formába, több mint 1500 négyzetméternyi felületet, de nem csak a bejáró teljes szélesség, hanem még a virágboltok előtti részt is rendeztük. Ezzel egy időben a közvilágítást, ami eléggé gyenge fényt adott már, ez teljesen kicserélésre került, új korszerű ledes, kevés energiát fogyasztó, de jó fényerejű lámpatestek lettek elhelyezve, ami illik ehhez a mai burkolathoz egy kicsit modernebb külsővel. A területre ráfért a felújítás, hiszen ez a temető egyik legforgalmasabb bejárata, hétköznap is, de főleg az ünnepekkor nagyon sokan használják. Nagyon nagy a gyalogos forgalom, mert vagy a temetőbe, vagy a templomba jönnek, nem csak a közvetlen lakótelepről, hanem szinte az egész városból, és hát a gyalogosoknak itt azért már eléggé bokatörő volt az a burkolat. Egy régi, több mint 30 éves burkolatot kellett itt kidobni, és a helyet készült ez a betontérkő burkolat. Ez a megújult tér most igazán megfelelő környezet az ilyen felemelt szívű állapothoz. Ha valaki a lakótelepről át kell, a forgalmas lakótelepről át kell a forgalmas négy sávon, akkor rögtön találkozik ezzel a megújult járdával, ami elhozza. Ha balra megy, akkor a templomba, ha jobbra jön, akkor a temetőbe, és ez a pár száz méter elég ahhoz kicsit ráhang. Így próbáltuk ebben a környezettel és az emberi szíveket kicsit átformálni. A felújítás során a zöld környezetre is hangsúlyt fektettek, nem sokára a tér melletti terület zöldben fog majd pompázni. A beruházás közel 28 millió forintból valósult meg. Tanúszodák épülhetnek a Rába közben és a Sokoró alján, jelentette be közösségi oldalán Gyopáros Alpár, a térség országgyűlési képviselője. Eszerint Csornakapuvár és Tét is részese annak a 10 milliárd forintos fejlesztési csomagnak, amelynek elemeiként tanúszodák épülnek 2018-ban a járási székhelyeken. Balogh Zoltán miniszter már tavaly novemberben azt mondta, a kormány célja, hogy 2018-ra ne legyen olyan járás Magyarországon, ahol nincs tanúszoda. 2500 tonna állatmenhelynek szánt élelmiszer hulladékot szállított sertés telepekre egy Győr-Moson-Sopron megyei vállalkozás. Az élelmiszer hulladékot áruházakból, kórházakból, közétkeztetőktől és vendéglátóhelyekről szállították el a Dunántúl teljes területén. Az átvételt papíron igazolta is a kutyamenhely, a moslék azonban egy sertés telepre került. Az élelmiszer hulladékokat azonban szigorúan tilos felletetni gazdasági haszonállatokkal a fertőzés veszély miatt. Az ügyben érintett valamennyi céggel szemben a hatóság eljárást indított. A hatóság előzetes számításai szerint körülbelül 35-50 sertéstelepre kerülhetett jogszabály ellenesen a moslék az elmúlt években. Polgármestert választanak vasárnap Almásfüzitőn. A tisztség elnyerésére két független és egy munkáspárti jelölt pályázik. A helyi választási iroda tájékoztatása szerint
A választáson függetlenként indul Beló László alpolgármester és Csapuha Árpád, aki a 2014-es választásokon a Fidesz jelöltjeként lett a képviselőtestület tagja. Holbik Márton a Munkáspárt jelöltje, komáromi lakos. A 2100 fős Komárom-Esztergom megyei településen három szavazókörben adhatja le voksát a közel 1800 szavazása jogosult állampolgár. A települést 15 évig a független Karánsebesi Lukács vezette, aki február 28-án mondott le egészségügyi okból. A nyári szünet előtti utolsó közgyűlését tartotta a Győr-Moson-Sopron megyei közgyűlés. A képviselők az írásos előterjesztés alapján megismerték az elmúlt 25 évben a sziget közben a Duna elterelése nyomán kialakult helyzetet, és egyhangúan támogatták a törekvést, amelynek eredményeként a sziget köz területén naturpark jöhetne létre. A közgyűlés egyetértett azzal is, hogy a megyei önkormányzat alapító tagként vegyen részt a Naturparki cím elnyerését célú kitűző Szigetközi Naturpark Egyesület létrehozásában és munkájában. A 8 nő volt a közönség kedvence a Tatabányai Jászai Mari Színházban. Ez derült ki az évadzáró társulati ülésen, ahol gazdára talált az évad legjobb színészének, illetve színésznőjének járó díj is. A társulat pedig a Jászai Gyűrű díj odaítéléséről döntött. Ezt a darabot kedvelte a legjobban a Tatabányai Jászai Mari Színház közönsége a 2016-2017-es évadban. Robert Tomás bűnügyi vígjátéka a 8 nő a publikum szavazatai alapján az évad legjobb előadása lett. Mindez az évadzáró társulati ülésen derült ki, ahol több díj is gazdára talált. A legjobb színésznőnek járó közönségdíjat Szabó Emília vehette át. Nagyon fontos, hogy a csapatnak is ez egy díj ettől függetlenül, mert egyedül ezt az ember hiába lenne fönt mondjuk a színpadon, ha adott esetben nem monodrámáról van szó. Ez egy csapatjáték, és azért, hogy én mondjuk esetleg jobb lehessek, vagy jó lehessek, az nagyon-nagyon attól is múlik, meg azon is függ, hogy kikkel vagyok együtt, és meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó csapatban dolgozom, és nagyon szeretem a kollégáimat, úgyhogy köszönöm nekik is, és a közönségnek is. A legjobb férfi színész Dévai Balázs lett, aki a közönségdíj mellett a Jászai Gyűrű díjat is megkapta. Utóbbit a társulat szavazatai alapján ítélik oda. Mind a kettő díj nagyon fontos, és a közönségdíj az egy fontos visszajelzés a tatabányai közönség részéről, hogy értékelik a színészek munkáját, a társulati díj az pedig szintén egy fontos szakmai díj, hogy az embert a kollégái hogy mérik. A színésznők közül a társulattól búcsúzó Major Melindára szavaztak a legtöbben. Híradónknak azt mondta, a Tatabányán töltött 6 évadból több kedvenc darabja szerepe is volt. Az Öldöklés istenét borzasztóan szeretem játszani, mert nagyon-nagyon mélyre kell lemenni, de nagyon megéri. És a Tártüf volt a harmadik nagy kedvenc, mert az meg egy olyan csapatmunka, és egy olyan szellemi munka, és olyan színészi lehetőség a váltásokra, mit él meg benne az ember, kollégák, stb., amit öröm játszani, és öröm volt próbálni. Az új évad a Mi osztályunk című kamaradarabbal indult Tatabányán. A bemutatót októberre tervezik. Hetedik alkalommal készítettek apró kezek csodakerteket Moson-Magyaróváron. A rendezvény célja idén is az volt, hogy a gyerekek játékos formában környezettudatos nevelésben részesüljenek. A résztvevő óvodások és első osztályosok 31 kiskertet építettek, amelyekben megelevenedtek meseszereplők és természeti kincsek is. Éneklés is dukál a kiskerthez, amiben a Bolyai iskola kis elsősei a népszerű rajzfényfigurát, Dr. Bugot és társait elevenítették meg. A gyerekek rengeteget dolgoztak, míg elkészült a remek mű. Pár barátunk festett, például valaki megcsinálta mondjuk a békát, aztán át lesz a következő nap festve, és még ott talán... bogarakja ott is, ott a katicákat is nagyon sokat festettünk, egy olyan 6-7 darabot biztos, meg ott a hidat, azt is egyedül csinálták, meg a Lévi néni. A Lévi néni kérdezte, hogy
még ide, még mit tudnánk betenni, és akkor mondták a gyerekek, hogy szarvasbokár, meg ilyeneket. A piarista iskola elsősei pedig Magyarország változatos természeti kincseit ábrázoló kiskertet készítettek. Igyekeztünk egy hegyesebb vidéket, egy erdős, gyönyörű fenyves erdőt megvalósítani, egy mezőt, és itt a sziget közben nem maradhat el a víz sem, úgyhogy ezért egy tó is megjelent. A szorgos kis kezek nagyon sokat segítettek, a gyerekek folyamatosan ötleteltek, hogy hogyan lehetne még szebb a kis kert. Nekem olyan ötleteim voltak, hogy mondjuk a templomra felfuthat borostyán, meg a hegyre, mert akkor élethűbb lesz, meg ugye... Egy hajót is kitaláltam parafadugóból, csak az most nem lett benne. Rengeteg ötletük volt, tehát folyamatosan napról napra születtek az újabb ötletek. Reggelente az iskolában is azzal fogadtak, hogy még egy új ötletük van, úgyhogy napról napra születtek, és színesedett egyre inkább ez a kép. Csodakertek születtek idén is, a zsűrinek nem volt könnyű dolga, a változatos, kreatív alkotások között nehéz volt dönteni. Az egyik legfontosabb szerintem egy olyan mesevilágnak a megalkotása, amit saját kezükkel készítettek. Tehát vannak köztük olyanok, amik valamilyen mesére épülnek, van, amik egy fantáziavilágra, van, amelyik csak a növényekre, van, ahol egy bográcsot jelképesítettek meg növényekből, és van, ahol egész egyszerűen csak valamilyen stílust, vagy formát, vagy a természetből a kijutást vették szempontnak. Amellett, hogy ez környezetudatos nevelésről szól, egyben ez egy jótékonysági rendezvény is, hiszen a Moson-Magyaróvár közeli vállalkozók közel 2 millió forintot adtak össze, amit szétoztunk itt a csapatok között. Teljes befolyó összeg a gyerekek közé kerül, tehát azok, akik itt építenek, és azt felhasználhatják erdei táborok bármilyen megrendezésre. És az alap, ami a zsűri pontoz, az nagyon sokrétű, hiszen az ötletességet, esetleg a képi megjelenítést, gyakorlatilag az apró kezek dominanciáját. A rendezvény célja ezúttal is az volt, hogy az első osztályos és nagycsoportos gyerekek játékosan, környezettudatos nevelésben részesüljenek. Idén összesen 31 csapat tagjai építettek apró kezeikkel csodakerteket Moson-Magyaróváron. Évzárót tartottak a győri Audi Advokácia utánpótlás csapatai is. Az országos bajnokságban szép eredményekkel zárult szezon után most pár hét pihenőt kaphat mindenki, aztán lassan kezdődik is a felkészülés a következő évre. Az edzők, a játékosok és a vezetők pozitívan értékelték az elmúlt időszakot. Véget ért a 2016-2017-es kézilabdás szezon az utánpótlás csapatok számára is. Így a győri Audi Advokácia fiataljai együtt búcsúztatták a sikeres évet. A rendezvényen a csapat elnöke már a jövőbeli tervekről is beszélt. Még jobban meg tudjuk becsülni a sportolóinkat azzal, hogy megfelelő feltételeket, a kor követelményének megfelelő feltételeket biztosítunk nekik, akár infrastruktúrában, akár tárgyi eszközben, úgymint mondjuk egy új konditermet szeretnénk Audi arénában létesíteni. Szeretnénk ugyanolyan jó felszerelést biztosítani, mint az elmúlt években, vagy egy kicsivel gazdagabb felszerelést a lányainknak, játékosainknak. És ami nem elhanyagolható, és ebben eddig is partnereik voltak az edzők és a szakmai vezetés, hogy szeretnénk a sporttudományt nem csak megemlíteni a felkészülésünkbe, hanem nagyon szerves részévé tenni. Az utánpótlás csapatoknak az országos kiemelt serdülőbajnokságon és az országos nyílt serdülőbajnokságon is aranyérem jutott idén. Ezzel a csapattal mi a 3 éve idősebbek között is játszottunk ugyanezzel a társasággal, akiknek a 3/4 része 2002-es születésű gyerek volt, és a 99-esek között játszottuk a ifjúsági bajnokságot, ahol ugye 42 pontot szereztünk és nagyon jól szerepeltünk. Ezekkel a gyerekekkel nyertük meg a kiemelt serdülő bajnokságot. Szerintem maga a csapatunk a korosztályban kiemelkedő, és erősebbek vagyunk a többieknél, de edzőnk segítette az ilyen apró fiatalabb csapatoknál taktikai lépéseket, és ezzel tudtunk és a gyorsasággal nyerni. Nekik ez nagyon nagy öröm, főleg azért, mert nem volt semmi elvárás, és a végén mégis ott találtuk magunkat a legjobb 8 csapat között, és ott tényleg meccsről meccsre minden egyes meccs ajándék volt nekik, és természetesen a feljebb lépés egy korosztállyal nekik adott. Eleinte nehezen indult, mert nehezen tudtunk összeszokni, és évvégére viszont szerintem jól összekovácsolódott a csapatunk, és így meg tudtuk nyerni. A junior NB1 B-s bajnokságban szereplő csapat idén ezüstéremmel gazdagodott.
Ahogy ment előre a bajnokság is, gyakorlatilag majdnem minden mérkőzést megnyertünk, igazából a Vasassal voltunk versenyben, azt a két mérkőzést elveszítettük, és innentől kezdve már csak az ezüstéren maradt, amiért küzdhettünk, de azt én azt gondolom, hogy viszonylag simán és magabiztosan húztuk be a NECA előtt, tehát ez a bajnokság ez arról szólt, hogy sikerélmény és rengeteg játék lehetőség azoknak, akik kevesebbet játszanak. Eleinte nagyon nehéz volt, nem tudtunk annyira összecokni, de a végére már egységesen össze tudtunk szokni, és rendesen zártuk az évet. Én nagyon örülök ennek a bronzéremnek, büszke vagyok mindenkire. Az NB1 junior kategóriában játszó gárda bronzérmet szerzett az idei szezonban. Nálunk a felnőtt csapat élvez prioritást, és ez azt jelenti, hogy nagyon sokszor az a sor, aki igazából az erősebb sor, ők nagyon sokat készültek a felnőtt csapattal, ezért nagyon sokszor mérkőzésen találkoztunk csak. Nyilván ezt áthidalni azért nem egyszerű, főleg, hogy én idén nyáron vettem át őket. Tehát igazából ez volt a kulcsa, amit nehéz volt áthidalni. Szerintem a csapat egység az teljesen jó, hanem inkább technikailag és szakmailag kell fejlődnünk a többiekhez képest. A játékosokra és az edzőkre most néhány hét szünet vár, aztán júliusban mindenki már a következő bajnokságra fog készülni. Vándor tábor 2017 címmel Magyarország kormánya kiemelten támogatja a diákok vízi és erdei nyári vándortáboroztatását. A pedagógusok számára a Testnevelési Egyetem szervezett akkreditált szakirányú vándortábor túravezetői tanfolyamot indít. A cél, hogy a nyári táborokban a gyerekek olyan élményt kapjanak, ami egy életre szól. A Mátért ad egy bemelegítést, oda szépen oda, ahol nincs hajó, hogy ne ugrád össze a hajót. Melegítenek a győri kenusok, hamarosan pedig már vízre is szállnak. A Graboplasz Győrnél a legkisebbek edzésébe pillantunk bele, akik a kedvünkért még egy olyan hajót is vízre tesznek, majd amiben ezúttal ülni fognak. Persze mindannyian már térdelve is tudnak evezni, de amióta megjelent a Magyar Kajakkenu Szövetség felhívása a vándortáborok iránt, egyre többen érdeklődnek afelől, hogy milyen is a túrakenuzás. Még ez a csavar a helyére kerül, és már is lehet indulni a stég felé. Szépen a lapátodat kiveszed, majd keresztbe rakod, nem kapkodsz, és úgy szállsz be. Oldalak meg vannak? Igen. A gyerekek edzője Németh Gergő, vagy ahogyan a vízitelepen ismerik, Pöci. 2009-ben világbajnoki bronzérmet szerzett Kanadában, majd miután visszavonult az aktív versenyzéstől, edzőként a fiatalok munkáját irányítja. Úgy szépen lerakod oldalt, megfond és emelgeted bele a vízbe. Szuper! A gyerekek pontosan tudják, hogyan is kell vízre tenni a hajót. Folyás irányba legyen az az oldala, amikor könnyebben bele lehessen állítani a vízbe, és úgy könnyebben el lehet indulni. Lapát kézbe, úgy szépen egyszerre. A hajóban mindenkinek megvan a maga feladata. A kormányosnak az, hogy kormányozzon, az elsőnek az, hogy diktálja a tempót, a középsőknek meg eveznie. Ők a motor. Lili még csak 9 éves, de már ő lesz a kormányos. Hogy mire kell figyelnie? Ne menjünk semmivel se bele és senkibe. És hogy mindezt hogyan érhetjük el? Először meg kell tanulni elvezni, és utána lehet csak megtanulni kormányozni. Szuper, jön a hullám, mit kell csinálni? Leütni és ráfordulni. Ráfordulsz mindig, ha hátulról jön, mit kell csinálni, akkor nem ráfordulsz, hanem a hátulját irányítod úgy, hogy magad alatt menjen át. Jó, mindenki megfogja a mankot, fölemeli a lapátot, szuper, mehettek. Szépen egyszer, és ülve is lehet figyelni a nyújtott karokra, srácok. A hullámokat meg lehet tanítani a gyerekeket úgy venni, hogy előről, illetve hátulról, tehát semmiféleképpen se oldalról érje a hajót. Ezt viszonylag hamar meg tudják tanulni, ugye a saját érdekük is. A szél viszont az egy nagyobb gondunk, hogyha nagyon nagy szél van, az viszont csak sok gyakorlással és nagyon ügyes kormányosokkal, akár több gyerek bevonásával lehet megtanulni. Az edzőnek segítsége is van, Bogi, a terrier, igazi őrző-védő támadó ebb, aki folyamatosan figyeli a gyerekeket. Ugatásával azt is jelzi, a némi nehézség támad, például megérkezik más hajónak a hullámja, vagy éppen felerősödik a szél. És hogy mikor megy jól a hajó? Akkor érzem, hogy jól megy, amikor már egy leszek a hajó billegésével, és már egyre jobban tudok evezni. A vízi vándortáborokra 4 útvonalon, 6 napos turnusokra jelentkezhetnek a gyerekek. Mindezért ráadásul naponta mindössze 3000 forintot kell fizetni. A pályázat június 19-ig nyitott, útvonalanként 50 túra indulhat, azaz mindegy 5000 gyermek vett részt a programban.
Az egyik helyszín a Szigetköz, Rajka, Mosonmagyaróvár, Kimle, Novák puszta, Dunaszeg, Győr, Kisbodak, Dunaremete, Lipót, Ásványráró útvonalon lehet közlekedni, de aki szeretne, akár Kelet-Magyarországra is utazhat, itt Vásárosnamény, Tiszamogyorós, Tuzsér, Dombrád, Gávavencsellő, Tokaj, a Rétközi-tó, illetve Tisza-Bercel tájait lehet felfedezni. Aki sikeresen pályázik a vízivándortáborba, az megkapja a hajózás szabályzatának megfelelő túrafelszerelést, 4 személyes túrakenukat, lapátokat, mentőmellényeket, de a túrázókat napi 3-szori étkezés és kiépített sátortábor is várja. Emellett a szervezők olyan apróságokra is figyeltek, mint például az orvosi ügyelet vagy a mobiltelefonokra telepíthető útvonal alkalmazás használata is. Na próbáljuk meg szépen egyszerre! Nem kell kapkodni, Kristóf, ez most szó... Jaj, de jó! Ez most szuper tempó! Gyerekek, ez olyan szép, mint a Betlehem. Kísérő programként pedig természetesen a helyi nevezetességeket is fel fogják keresni majd a táborozók. Németh Gergő szerint azoknak is érdemes átgondolni ezt a lehetőséget, akik nem versenyszerűen kajakoznak vagy kenuznak, hiszen a tempó itt nem nagy. Az alapmozdulatokat és a hajó irányítását pedig viszonylag hamar el lehet sajátítani. Pár száz méter után, hogyha jó az egység, hogyha viszonylag egyforma gyerekek ülnek a hajóban, akkor abszolút meg lehet szokni. Egyébként egy teljesen külsős gyereket, aki még soha nem ült kenuba, szerintem egy 10 perc alatt meg lehet tanítani a kormányzás alapjaira. Lehet, hogy az elején még egy kicsit össze-vissza fognak kacsázni, de egy pár kilométer is kiválóan fog tudni kormányozni. A gyerekek elégedettek voltak a mai edzéssel. Nagyon jó csapattal voltam, meg jó hajóval, és nagyon jól leveztünk szerintem. Ilyen tehát a túrakenu, ilyen és ehhez hasonló kenukkal leveznek majd a vándortábor résztvevői. További információk, illetve a pályázati adatlap a vízivándor.hu honlapon érhető el. A világ feltehetően legnehezebb futóversenyén áll rajthoz a komáromi Szőnyi Ferenc, aki ezúttal a 480 kilométeres Hell Ultra Runningon vesz részt a Himalájában. Az összetett ultra triatlon világbajnok magyar sportember kedden indult el a viadalra, mely június 20-án rajtol, és eddig csupán 4-en jelentkeztek rá. A verseny során a táv hossza mellett többek között 40 fokos hőmérséklet ingadozással, illetve az oxigén hiányos levegővel is meg kell majd küzdeniük a résztvevőknek. A sportoló 2015-ben már futott a Himalájában, akkor a 3. helyen végzett egy 333 kilométeres versenyen. 28 millió forintból újult meg a Szentlélek tér Győrben, új burkolatot és közvilágítást is kapott a terület. A 8 nő volt a közönség kedvenc darab tavaly a Jászai Mari Színházban. A Tatabányai Társulat évadzáró ülésén kiosztották a szakmai díjakat is. A nyári szünet előtt még összegyűltek a győri Audi ETO-KC utánpótlás játékosai is. Több korosztály is bajnoki címet ünnepelhetett a szezonban. Töböldi Szabina ma este is itt van velünk a stúdióban, és magával hozta a térség legjobb kikapcsolódási lehetőségeit. Szia Szabina, mit ajánlasz nekünk holnapra? Szia és köszöntöm a kedves nézőket! Indul a könyvhét és a gyermekkönyvnapok Győrben. Számos könyvbemutató és kültéri színpadi program várja majd az érdeklődőket, a Baruss úton pedig felállított standokon a könyvkiadók kínálatával is megismerkedhetnek közelebbről a könyvek szerelmesei csütörtöktől a belvárosban. Aztán Király kis Miklós Győrben a Lázár Ervin meséi alapján készült bábjátékot kétszer is meg lehet majd nézni, 10, majd 14 órától a Vaskakasban. Aztán régészeti korok hullámai Mosonmagyaróváron a Hansági Múzeum tárlatát nyitvatartási időben lehet látogatni a Hansági Múzeum Mosonmárvegyei Múzeumában. Adásunkat az időjárás jelentéssel folytatjuk. Napos lesz a csütörtök, azonban feltámadhat a szél az előrejelzések szerint északnyugaton. Csütörtökön elsősorban a délelőtti reggeli órákban erősödik meg a légmozgás a prognózisok alapján. Csütörtökön hajnalban 12, amíg reggel 21 fok várható. A csütörtök délután naposan alakul, enyhül a szél, 22-25 fokot mérhetünk majd csúcshőmérsékletgyanánt. Csütörtök estére sem felhőt, sem pedig szelet nem jósolnak a térségbe, 11-15 fokot mérhetünk majd a nap végén.
csapadék a folytatásban sem várható, viszont a híd végén megerősödik újra a légmozgás. A péntek még naposan alakul, reggel és este 12, nappal pedig 28 fok lehet. Szombatra a napos időben feltámad a szél, reggel és este 18, nappal pedig 26 fokos értékeket mérhetünk majd. A vasárnap is hasonlóan alakul, a nap elején és végén 21, nappal pedig 27 fokot mérhetünk majd a napos, ám bár szeles időben. Kedves nézőink, Önök az Oxigén Televízió június 7-i műsorát látták. Kollégáim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Híradóval legközelebb, holnap este 7 órakor várjuk Önöket. Jó éjszakát kívánok, a viszontlátásra! Thank you.